Sziasztok, én Hege vagyok. Sziasztok. És most a vlog videó második részét szeretnénk megcsinálni. És ebben a részben bocsánatot szeretnénk kérni, hogy... Csak én bocsánatot szeretnék kérni, hogy az előzőt blog videónak neveztem el, mert vlog volt. Na szóval... Még egy, ugye most a Minecraftról, meg erről a modokról fogok beszélni, hogy még egy modkény bejött, az FTB, és úgy döntöttük, hogy inkább az FTB-t választjuk, ugye hoztam Feed the Beast, és FTB-zni fogunk majd a sorozatban, mert a sorozat lesz, azt is eldöntöttük Ádámmal. És, ja. Nekem meg reggel van, úgyhogy mondhatom. Oké. Nem szúrlak le, nyugi. Akkor elterjem a botot? Ne. Oké, srácok. Na szóval. Srácok. Feed the Beast. Figyelj, köcsög! Feed the Beast lesz. És... Ma hanyadikra van? Nem tudom, 20, 30, nem tudom. 25, 6. 30-a van. 30 van, oké. Na, srácok. Vagy már, vagy nem elsőjén, de valamikor lesz. Mikor kezdjük a sorozatot? Mit? Hát a Minecraftot. Hát amikor meg lesz a gép. Hát a gépet azt ma visszük el. Szóval ezen a héten késznek kell lennie, szóval ezen a héten... De a mi gépünk még nincs meg. A ti gépetek nincs, de... A tiétek megvan, akkor kezd el. Na, hát ne bozd már szét az azt. Jó, na. Oké, srácok. Az én gépem meg lesz még ezen a héten, és ezen a héten fogjuk elkezdeni. Szóval addig is legyetek türelemmel. Mi a fasz csiszatolod te? Ez mi ez, te? Szóval... Oldókereszt. még mindig nem beszéltünk meg azt, hogy Ádám miért debil. Csináltak orró keresztet? Nem! Na, álljál már le, már ez is bennem. Jó, és ezek... Nem tudom, láttátok-e? De lehet, hogy csak nálunk akadt be. Mert beakadt a videó. Na, ennyi lett volna a vlog videó második része. Ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Ha meg nem, akkor dögöljé meg. Nem. Na, sziasztok!